Nézzük meg a első embereket. Nagyon gyors, esélyeset kezdés, még gyorsan a kezdés, amikor már az első látásokra sor kerül. Szőkekétek ki a segítséget, műtávolva. Nagyon most a vezetés. Katamári hozzátás. Újpest Szolnok, Tavengyőr és az SPS-et és az Ikarus és utánok a TFC. Még mindig az újpestiek vezetek a győriekből megfelelésében az SPS-et harmadikról Szolnok a negyedik, Ikarus és most már nem sokára a Katamánya is. Nagy hajrá az SPS-éből. Gyere, Mézi! Indulj! Az újpestiek, az SPS is, a győriek is, a Szolnokiek is. Akkor az utolsó ember az SPS-éből, nagy újhulva az újpestiek tömenes partiklászó, micsoda sebesség! A sportolóerős sportanyos versenyzőjében már a kanyar előtt előzni.